Hölgyeim és uraim, folytatnánk a konferenciánknak a munkáját. Azért jó minden Rubikon konferencia, mert a szünet után is nagyon sokan vannak, úgyhogy ezt külön megköszönöm önöknek, hogy a délutáni előadóink sem érezhetik magukat magányosnak. Azzal szeretnénk folytatni a délutáni konferenciát, hogy áttérünk a két világháború közötti, majd a második világháborús korszakra. Péterfi Gábor, az intézetünk tudományos főmunkatársa, az Aszódi Petőfi Evangélikus Gimnázium kutatótanára lesz a következő előadó. Engedjék meg, hogy röviden jelezzem, hogy Péterfi kollégánk a Trianon értelmezésekkel foglalkozik. A Lármatán kiadónál jelent meg 2011-ben Szabó Dezső és Féja Géza a Trianon reflexiója és külpolitikai nézetei című munkája. 2016-ban a történelemtanításról a 21. század elején, ha vannak itt történelem oktató kollégák, tanár kollégák, erre a könyvre külön fölhívom a figyelmüket, és az utolsó trianoni témába vágó munkája, Trianon és revízió, a népi írók tanulmányai cikkei és feljegyzései címmel jelent meg az Osiris kiadóban. Előadásának címe Szabó Dezső és a népi írók, népi írók Kelet-Európája. Ugye itt lehetne tartani egy népszavazást, hogy itt Közép-Európáról beszélünk, vagy Kelet-Európáról. Kiváló volt professzorom Niederhaza Remél, azt mondta, hogy 18 után, de főleg 40 után nincs többé Közép-Európa, csak Kelet-Európa. Úgyhogy most meghallgatjuk, hogy Szabó Dezsőék hogy gondolkodtak Kelet-Európáról. Parancsolj, Gábor! Köszönöm szépen a felvezetést, szeretettel köszöntök én is mindenkit. Hol a helyünk Európában? Mit értünk egyáltalán Európa fogalma alatt? Ezek a kérdések különös hangsúllyal vetődtek fel a történelmünk során. A nyugathoz való alkalmazkodás vagy a kelet felé fordulás dilemmájáról beszélünk. A trianoni békediktátumot követően egyre többen érezték úgy, hogy a nyugat cserben hagyta Magyarországot, amikor nem akadályozta meg a történelmi ország szétesését. A kelettel szimpatizáló csoportok egyik része Kossuth-Dunai konföderációs elméletét követte, hallhattunk erről előadásokat a délelőtt során, míg a turanisták a nyugatból kiábrándulva figyelmüket inkább Kelet-Ázsia felé fordították. A Horthy korszak elitje Trianont történelmi véletlenként fogta fel, ezért a teljes elutasítás volt a válasz, ez pedig az integrális revízió programja volt. Tudjuk, ezt inkább a propagandában hirdették, a valóságban a rendszer képviselői is megengedték a kompromisszumokat a nagyhatalmi kényszerpályák közepette, a 38-41-es revízió ezekről a kompromisszumokról szólt. Szegfű Gyula, a korszak reprezentatív történésze, amellett érvelt, hogy a magyarság útja Nyugat és Közép-Európa. Köszönöm a felvezetést, itt a kelet vagy közép, itt nagyon figyelek én is arra, hogy mindig a történészeknél azt a terminus használjam, amit ők is használtak. Tehát Szegfű Gyula Közép-Európáról beszél. Hozzáteszi, hogy a magyarság sorsát visszavetné a kelet felé fordulás. A német és orosz területek közé ékelődött térségre Gál István és Kosári Domonkos a Kárpát-Európa kifejezést találták ki. 1940-ben a magyar nemzet hasábjain zajlott egy vita a térség elnevezéséről. Gál István ebben így fogalmazott: a magyarság történeti és földrajzi elhelyezkedése régóta foglalkoztatja a politikai gondolkodóinkat. A 19. század nagy rendszeralkotói azonban mindig a magyar érdekeket tekintették elsődlegesnek. Kossuth Lajos, Szemere Bertalan, Teleki Lászlót magyar szempontból izgatta a Dévény és a Duna torkolat, s a lengyel síkság és a szerb hegyvidék között fekvő területek, vagy azok népeinek szövetségbe foglalása. Gál egy másik írásában így fogalmazott: Bartók Bélával beszélgettem a térség elnevezéséről. Ő is kötötte magát Kelet-Európához. S ki is fejtette nekem részletesen, mennyire igazolja a népzenekutatás ennek meglétét. Minden esetre, ha két ilyen világra szóló géniusz, mint Bartók Béla és Szabó Dezső, határozottan a Kelet-Európa fogalom mellett érvelnek, meggondolásra ad ez okot mindenkinek. A népi mozgalom legfőbb szervezője, organizátora, Németh László is azt vallotta, hogy a kelet-európaiság vállalásával lehetünk európaiak. És akkor térjünk rá a népi írókra, hiszen én ezzel a témával foglalkoztam, a népiek hogyan látták ezt a kérdést.
Nagyon röviden, az integrális revízió helyett a Magyar Népi Mozgalom képviselői egy sajátos magyar utat vázoltak fel. A 30-as évek elején szírelépő mozgalom tagjait azért említsük meg. Itt Németh Lászlót látjuk a képen, Bibóról már volt előadást, harmadik, Tamási Áron. Többen is voltak ennél, Kodolányi János, mindenféleképpen Féa Gézát is említsük meg, ő foglalkozott legtöbbet külpolitikával, vagy éppen Kovács Imre, aki a Márciusi Front programját olvassa majd föl a Nemzeti Múzeum lépcsőjén 5000 magyar fiatal előtt. Tehát ők úgy látták, hogy alapvetően elsődleges a magyar belpolitika megújítása. Ez lehet az alapja egy új magyar külpolitikának a Horthy korszakban. Németh László a Lesz-e reform című írásában így fogalmazott. Magyarországnak egy külpolitikája van ma, a belpolitika. Kifelé hallgatni, befelé tenni. Ezzel erősödünk meg kifelé is. A szegény parasztság felemelésért küzdő írók, ahogy előbb utaltam rá, a márciusi frontba tömörültek, ugye Petőfi 200. A márciusi fiatalok voltak a példaképeik, 1937. március 15-én hirdettek programot. A 12 pontból 11 belpolitikával foglalkozik, ugye a népírók alapvetően a szegény parasztság nemzetbeemelését, felemelését szorgalmazták, földosztás, választójogreformja, minimálbér, a nagytőke korlátozása, ugye erről szólnak a márciusi pontok is, de a 12. pont nekünk a témánk szempontjából fontos. A 12. pontot fel is olvasnám szó szerint. Magyar revíziót a dunavölgyi népek számára a hovatartozandóság kérdésébe az önrendelkezési jog tiszteletben tartását követeljük. A pánszláv és pángermán imperialista törekvésekkel szemben a dunavölgyi öncélúság és konföderáció gondolatának megvalósítását. Azaz a népiek is felismerik azt, amiről itt már többször szó volt, a nagyhatalmi meghatározottságot. Itt egyértelmű az utalás a Szovjetunióra, a sztálini Szovjetunióra és a náci Németország jelentette veszélyre. Ebben a helyzetben elsőként a Duna menti népek összefogását javasolják, és legfeljebb második pont lehet a revízió, az is legfeljebb etnikai, tehát a határmenti magyar többségű területek visszaszerzését javasolják a népiek. Hozzá kell tenni, ők nem voltak diplomaták, és nem voltak politikusok, írók voltak, akik egymással is vitatkoztak, tehát ilyen nagyon nagy egységes programot ne várjunk tőlük, de azért a márciusi front, a makói kiáltvány, illetve a nemzeti parasztpár tervezete mégiscsak azt mutatja, hogy voltak, és sokkal több volt a közös pont az elgondolásaikban. A népiekre legnagyobb hatást Szabó Dezső gyakorolta. Itt láthatjuk Veres Pétert és Féa Gézát a 43-as könyvnapon dedikálnak, és akkor itt láthatjuk Szabó Dezsőt, róla részesebben is szeretnék szólni. Most abban nem megyek bele, hogy a szakirodalom egy része Szabó Dezsőt nem tartja népírónak, a másik része annak tartja, az biztos, hogy nagyon hatott rájuk, és példaképüknek tekintették Ady Endre és Móricz Zsigmond mellett. Nagyon röviden az életéről, 12 gyermekes református családból származott, erdélyi Kolozsváron szerzett érettségi bizonyítványt. A középfokú tanulmányai után Budapestre kerül, és az Ötvös Kollégium hallgatója lett. Az Ötvös Kollégium tulajdonképpen az akkori korszaknak a legjelentősebb tehetséggondozó intézménye. Hát itt most ebben az épületben akkor tudjuk ezt helyezni. Tehát ez volt a leg-leg-leg. Kodály Zoltán, Szegfű Gyula, tehát ilyen társai voltak Budapesten Szabó Dezsőnek. Magyar-francia szakos, középiskolai tanár, ez fontos lesz a külpolitikai nézetei miatt. Kb. 15 évig tanít, botrányt követ, most ezeket nem részletezném. Ami fontos, Ady Endrével jó kapcsolatban van, Adival együtt ellenzik a világháborút, a nyugat köréhez tartozik ekkoriban, és a franciákkal rokon szenvezett, a franciákat végig nem hibáztatja a világháborús írásaiban, viszont sokkal inkább bírálta a német Mitteleurópa, a német Közép-Európa terveket, melyekben fenyegetést látott a magyarságra nézve. 1915-ben jelent meg az Individualizmus csődje című írása, ez talán a legjelentősebb írás eszmetörténeti szempontból, ebben a reformáció és a felvilágosodás koráig nyúlik vissza, és arra a következtetésre jut, hogy az egyéni szabadságjogok túlzott kiterjesztése a közösségi értékek lerombolását eredményezte Európában. Az önzés elszabadult, ez a liberalizmusnak köszönhető, a liberális kapitalizmus bukását pedig csak egy szociális forradalommal lehet elérni, innentől kezdve a közösség lesz a Szabó Dezsői gondolkodásnak az alapja.
mondanom sem kell, a nyugat körétől eltávolodik. Tehát ez mondjuk az akkori liberális mainstreambe, ezek a gondolatok nem fértek bele. Eltávolodik a polgári radikálisoktól, Jászival egyébként jó kapcsolatot ápol, ezt kevésbé közismert. És megjelenik majd 19 májusában életének egyik fő műve, az Elsodort falu című regény, első között próbál választ adni a magyarság hanyatlásának a kérdésére. Minden társadalmi réteget bírál itt az összeomlást vizsgálva, a zsidó kereskedőt, a zsidó hadiszállítót, a német hivatalnokot, német származású hivatalnokot, a lebzselő arisztokratákat, az alkoholizmusba menekülő gentry középréteget. Egyetlen kivétel van, a parasztság, a magyar parasztság, itt az ítélkezést felváltja a csodálat, tehát az úgynevezett idegenekkel szemben, tehát a zsidó és német származású középosztállyal szemben Szabó Dezső a parasztságban látja meg azt a közösséget, melyre az új Magyarországot fel kell építeni. Nem az előadásunk tárgya, de azért le kell szögeznünk azt, hogy ez mennyire kettős hatású volt. Egyfelől pozitívum volt az, hogy a parasztság felemelkedése nélkül valóban egy új Magyarország nem jöhetett létre. Tehát ezt jól látta meg. Ugyanakkor ez a fajta idegenellenesség egy nagyon veszélyes gondolatot is jelentett, hiszen a bűnbakképzésnek is táptalajt adott, és a 10-es évek végén bizony Szabó Dezső írásait a szélsőjobboldali táborban is előszeretettel idézték. De hozzá kell tenni a teljesség kedvéért, hogy a 30-as évek elejére a zsidó ellenesség mérséklődik az írásaiban, ugyanakkor a zsidó és a német eredetű középosztály asszimilációjához hát minimum problematikusan viszonyult Szabó Dezső élete során, de mondjuk 38-ban az első zsidó törvényt elutasítja, tehát azért ezt is tegyük hozzá, nagyon végletes az ő megítélése. A tanácsköztársaság bukása után az ellenforradalmi rendszerben meghatározó szerepet játszik, a Magyar Nemzeti Írók Szövetségének alapító elnöke. Amikor úgy érzi, hogy Hortyék az általa fontosnak tartott reformokat, választójogreformja, földosztás elhagyják, illetve nem valósítják meg, vagy nem úgy, ahogy ő ezt elképzelte, akkor onnantól kezdve a Horthy korszak ellenzékeként fejti ki gondolatait haláláig. A Füzetek című folyóirat, egyszemélyes folyóirat mutatja ezt a magányos jellegét Szabó Dezsőnek, a 30-as évek elejétől egyszemélyes folyóiratot indít, ebben miniszterelnököknek írt nyílt levelek, pamflettek, publicisztikák váltják egymást. Szabó Dezső a német megszállás követően a Gestapo listáján van, a letartóztatandók között több népíróval együtt, és 45 januárjában Budapest ostroma közben hal meg. Ha a külpolitikai írásait röviden össze akarjuk foglalni, akkor azt mondhatjuk, hogy amit a Horthy rendszer hirdetett, a Szent Istváni Magyar Birodalom gondolat, ezt ő elutasította. Szerinte Trianon után a nemzetiségek nem akarnak visszatérni Magyarországhoz, ez irreális. Még kevésbé tartotta kívánatosnak a Habsburg restaurációt, a legitimistákkal kifejezetten vitatkozott, ez majd az előadás végén érdekes lesz, amikor látni fogjuk, hogy hogy ér össze mégis a II. Világháború idején a két tábor. Tehát elutasítja a Habsburg restaurációt, szerinte a Habsburgok uralma csak és kizárólag szenvedést hozott a magyarságra, tehát egy nagyon egyoldalú képet vázol fel, és 1923-ra szakít a Horthy rendszerrel. Ő lesz az, aki görénykurzusnak nevezi a Bethlen kormányzatot. A magyar külpolitika vezérelve szerinte csak a semlegesség lehet. Ezt nagyon következetesen vallja majd a 30-as évek végén, különösen a II. Világháború kitörésekor. Kelet-Európa tervének a legrészletesebb kifejtését 1935-ben teszi meg, a Magyarország helye Európában, Kelet-Európa című tanulmányában. Mi a kiinduló pont? Kelet-Európát a német és orosz nagyhatalmi meghatározottság befolyásolja. Az itt élő kisállamoknak össze kell fogniuk egymással. Németország szerinte gazdasági és katonai szervezettsége miatt, Oroszország pedig népességszáma és területe miatt jelent nagy veszélyt. A közös veszély, a közös múlt, a hasonló gazdasági és társadalmi felépítmény szerinte kikényszeríti a kelet-európai államok történelmi együttműködését. Hogy nézett ki ez a konföderáció? Katonai téren ez egy olyan szövetség lett volna, mely minden külső támadással szemben közös védekezést ír elő. De Szabó Dezső nagyon nem szerette a Habsburgokat, meg az osztrák-magyar monarchiát, itt Bibó neve elhangzott, ugye Bibóra is nagy hatást gyakorol Szabó Dezső, Bibó is bírálta a kiegyezést, Szabó Dezső a magyar történelem legrosszabb döntésének tartotta a kiegyezést. Tehát innen értjük meg, hogy a katonai konföderációban
az osztrák-magyar monarchia rossz tapasztalatai alapján nem lenne közös hadsereg vagy közös vezényleti nyelv, tehát minden ország megtartaná saját haderejét. Második pontként közös külpolitikát vázol fel, ennek irányító szerve a tagországok külügyminisztereiből álló tanács lenne, ugyanakkor minden nemzet megtartaná saját külügyminisztériumát, illetve önálló külképviseletét. Harmadik pontként Szabó Dezső gazdasági együttműködés szorgalmaz, ez egyfajta kelet-európai közös piac lenne, ez ma már létezik az Európai Unió, ezt nem kell magyarázni, ezt mindannyian értjük. A negyedik pont egy kulturális összefogás lenne, ezt majd Németh László is hangsúlyosan átveszi. Például a kelet-európai népek egyetemein olyan tanszékek volnának, ahol a népek egymás kultúráját jobban megismernék, tehát a Budapesti Egyetemen, a cseh kultúrát, lengyel kultúrát, szlovák kultúrát, és fordítva Prága. Tehát elindulhatna egy olyan kulturális közeledés, amiben a magyar egyetemistáknak Szabó Dezső kulcs szerepet szánt, és a magyar kormánynak is a kelet-európai konfederációban meghatározó szerepet vitt. Az ötödik pont a határok kérdése. Ez nagyon érdekes. 1935-öt írunk, és Szabó Dezső így fogalmaz Európa jövője kapcsán. Az a folytonos ellentétekre vezető politikai és gazdasági jelentésük, mely ma még annyira megvan, fokozatosan szűnni fog. Ha tovább idézném, kiderülne, hogy tulajdonképpen a határok spiritualizálódásáról ír, tizenvalahány évvel az európai integráció elindulása előtt, tehát nagyon érdekes a Szabó Dezsői életmű, lehet vitatni számos elemét, de ugyanakkor azt is látni kell, hogy mi mindent látott meg, és hát valóban tudjuk, hogy a határok nélküli Európa létrejött. Szabó Dezső modelljét laza konföderációnak tartotta, szemben az általa tévesen uniformizálónak gondolt magyar konföderációs elképzelésekkel, kiemelve Kossuth Dunai konföderációját és Jászi Oszkár keleti Svájc elméletét. Mindkettőt bírálta Szabó Dezső, mondván, hogy ezekben az elképzelésekben Kossuth és Jászi túl sok mindenről mondana le, mármint magyar szempontból, és így ez nem vezet eredményre. Tehát a nemzeti önállóság túl sok eleméről mondanának le a szövetkező országok Kossuth és Jászi tervében. Az ellentmondás itt nyilvánvaló, Szabó Dezső nem hajlandó észrevenni, hogy az együttműködésből a nemzeti szuverenitás bizonyos elemeinek feladása is következik. Németh László a következő, aki nagy hatást gyakorolt korának gondolkodására. 1901-ben született Nagybányán, tehát szintén a mai trianoni határokon kívül. A család 1905-ben költözik Budapestre, és a trianoni békediktátum aláírásának évében iratkozik be magyar-francia szakra. Itt ez megint fontos lesz a franciás műveltség, mert azért ez alapvetően befolyásolja az ember gondolkodását. 1925-re országos ismertségre tesz szert, a Nyugat novella pályázatán aranyérmes lesz, ugyanakkor szakít Babits körével, és 32-től egy személyes folyóiratot indít ő is. Tehát nagyon hasonló a pálya, a Tanú című folyóirat erről szól. A német megszállás után ő is bujdosni kényszerül. Trianon után nagyon kevesen jutottak el annak kimondásáig, amit Németh László felismert. A történelmi ország felbomlása szerinte egy hosszabb folyamat eredménye volt. Németh László azok közé tartozott, akik felismerték a nacionalizmusok hajtóerejének szerepét. Idézem az egyik írását, csakhogy Erdélyt és a felvidéket nem a nagyhatalmak vitték el, hanem a kisnépek nacionalizmusa. Azaz a történelmi ország felbomlása egy szerves folyamat betetőzése volt, és nem történelmi kisiklás, ahogyan a Horthy korszak vezető elitje értelmezte. Mihelyt nemzetiségeinket ez a 19. századi elv teljesen hatalmába kerítette, Magyarország régi alakjában nem maradhatott fenn, az engedékenység épp úgy felrobbantotta volna, mint a türelmetlenség. Tehát ha liberális nemzetiségpolitika van, akkor is felbomlik, ha erőszakos nacionalista, akkor is felbomlik, Szabó, illetve Németh László szerint ez szükségszerű. Azért a szakirodalom tükrében azt megállapíthatjuk, hogy Németh László fontos megállapítása, féloldalas, mert a kisnépek nacionalizmusát az Antant segítette diadalra, mégpedig azért, mert Németországgal szemben a monarchia elveszítette hagyományos egyensúlyozó szerepét. A nagyhatalmak szerepét nagyon kevesen látták meg a korszakban, azért ezt tegyük hozzá. Tehát a belső bűnbakképzés, ez volt a döntő. Tudjuk, hogy kikre fókuszálta a Horthy rendszer, kiket hibáztattak. Tehát nagyon kevesen ismerték fel azt, hogy itt alapvetően a nagyhatalmi döntéseknek mekkora szerepe volt.
Az első világháborút lezáró békék a térség sok nemzetiségű jellegéből fakadó problémáit új államok létrehozásával akarták orvosolni, Csehszlovákia, Szerb-Horvát, Szlovén Királyság létrehozása erről szólt. Mindez úgy történt, hogy új problémák is keletkeztek, hiszen ezek a kisantant országok a kisebbségpolitika terén hát kifejezetten magyar ellenes lépéseket hoztak, a kisebbségi nyelvoktatás ellehetetlenítése, az egyházak elleni támadások, a földreform mind-mind magyar ellenes éllel valósult meg. Mindezt miért érdemes kihangsúlyozni? Ez mutatja, hogy mennyire nehéz volt elképzelni ezt a kelet-európai konfederációt Trianon után. Tehát, hogyha létrejön egy összefogás, de ebből pont a magyarokat adják ki a maguk szempontjából valahol, nem mondom, hogy érthető módon, de volt ennek logikája, akkor ez a dunai együttműködés így különösen nehéz. A másik nehézség a 30-as években Németország megerősödése, a náci Németország megerősödése. Innentől kezdve a kelet-európai népek számára a fő kérdés az volt, hogy a szuverenitást egyáltalán meg tudják-e őrizni. A kisebbségi kérdés kölcsönös rendezése lehetett volna egy megoldás, ezt Németh László is felismeri, tehát ehhez nem kellett nagyhatalmi kényszer, ez egy belátás lett volna. Németh László ebben a helyzetben egy új megoldást javasol, Hitler hatalomra jutása előtt egy évvel így fogalmaz. Mi, Duna népek, ott tartunk, ahol a háború előtt. Itt élünk egy sorsközösségben, egymásról mit sem tudva. Igazán itt az ideje, hogy megismerjük testvéreinket, akikkel egy ország száraz emlőjét szoptuk. Tehát ismerjük meg egymás kultúráját, fogjunk össze, hozzuk létre ezt a Dunamenti Konföderációt, és így erősebbek leszünk a náci német, illetve a bolsevik szovjet terjeszkedéssel szemben. A 30-as évek végére beigazolódik az, amiről eddig beszéltünk, a náci Németország sorra számolja föl ugye a térség országainak önállóságát, Csehszlovákia szétesik. Ebben a helyzetben Németh László fölteszi a kérdést, mi bármely részrevízió, ha egész sorsunknak nem vagyunk gazdái többé. 1940-ben írja le ezeket a sorokat, és azt mondja, hogy a magyar írók előtt van egy hármas fontossági sorrend. Az első, a parasztságot kell beemelni a magyar nemzetben, a második a kelet-európai szolidaritás létrehozása, és a harmadik, tehát csak harmadik helyen, ha lehetőség nyílik rá, akkor javítsuk meg a magyarság csonkító határokat. Tehát nem utasítja el a revíziót, de azt mondja, hogy nem ez a helyes fontossági sorrend, hanem egy jó belpolitika, a parasztság felemelése, legyünk mintanemzet, ezt is ő fogalmazza meg, ha ez megvan, utána a konfederáció, és amikor létrehoztuk a konfederációt, csak akkor fölvetni a belső határ kérdéseket. 43. augusztusában a Szászói konferencián zajlik a kor egyik leghíresebb vitája. Erdei Ferenc azt mondja, hogy a magyarság előtt két út van, vagy a sztálini szovjet modell, vagy pedig a nemzeti szocializmus, és Erdei a szovjet modellt tartja jobbnak. Németh László ezt vitatja a hozzászólásában, ugyanakkor nagyon pesszimista ez a hozzászólás, azt mondja, hogy a magyar népre győzzenek akár az angolok, a németek vagy az oroszok, súlyos megpróbáltatások várnak. Gyarmati sors, így ír, a magyar népre gyarmati sors vár, ez ellen kell fellépnie az úgynevezett harmadik oldalnak. Tehát Németh László nem csak a diktatórikus rendszerektől féltette a magyarságot, nácizmus, bolsevik veszély, hanem a nyugat-európai kapitalizmustól is. Tehát Szabó Dezsőhöz hasonlóan meglátja azt, hogy a nyugat-európai kapitalista rendszerek hanyatlása is elkezdődött. Híres mondása, tegyük fel, hogy van Új-Guineában egy párt, amely azt vallja, hogy Új-Guineának az angolokénak kell lennie. A másik szerint Új-Guinea csak a hollandok alatt lehet boldog. És most feláll valaki, aki kérdi, nem lehetne Új-Guinea a pápuáké? Ez a harmadik oldal. Mindenki értette ott 43-ban a II. Világháború közepén, hogy német programja a szuverenitásról szól, tehát a magyar függetlenség megőrzéséről. És hát nagyon messzire vezetnek ezek a gondolatok, főleg most ugye, ami napjainkban történik. Szabó Zoltánról is röviden. Kevés olyan író van, aki integratív erővel bír a 20. században. Őt nem tudja besorolni és kisajátítani sem a bal, sem a jobb oldal. Nagyon röviden az életéről. Budapesten született, ez ritka a népíróknál. A márciusi front előkészítésében aktívan vesz részt, kritizálja a Horthy rendszer, de Teleki Pál németellenességét tiszteli.
a német megszállásig a Magyar Nemzet publicistája, Szellemi Honvédelem címmel rovatot is indít, 49-ben a kommunista fordulat után emigrál, és 84-ben hunyt el Franciaországban. Az első bécsi döntés megmutatta azt, amiről eddig beszéltünk, a magyar revíziós igényeket csak nagyhatalmi támogatással, Németország és Olaszország támogatásával tudtuk elérni. Kárpátalja 39 márciusában kerül vissza Magyarországhoz, ahogy itt a térképen láthatjuk, és ez egyben mutatta a szűkülő mozgásteret. A második teleki kormány egyfelől törekedett a revízió folytatására, másfelől Kárpátalját azért akarta megszerezni, hogy az így megnyíló magyar-lengyel összefogás révén Berlinnel szemben nagyobb ereje legyen a magyar külpolitikának. Szabó Zoltán így ír a Magyarság és Közép-Európa című írásában a Dunavölgyi népek kilátásairól. A geopolitikai adottság, itt közben mutatom Beregszász városát, a geopolitikai adottság Németország és a Szovjetunió a két pogány közti világ. Közép-Európa népeinek itt kell boldogulniuk. Az Északi-tengertől Adriáig húzódó mozaikos tájat a szociográfus a Kárpátok mentén osztotta fel egy északi, illetve egy déli részre. A déli Kárpát alatti táj múltját elemezve megállapítja, hogy a magyarok, románok, szerbek, horvátok lakta területeken a magyarság legnagyobb eredménye az volt, hogy feladatot, hivatást tudott adni a nemzetiségeknek. A magyar úgy gondolkozott, írta, hogy gondolatát szlovák, román és horvát, mint e táj fia, végső fokon magáénak ismerhette. Hol romlott el ez a fajta idill, a herderi eszmék, a nacionalizmus térnyerése, és ő a népírók közül azok közé tartozik, akik felismerték a nagyhatalmi támogatást is, tehát azért nagyhatalmi támogatás nélkül Trianon nem következik be, ezt Szabó Zoltán látja, és a második világháború alatt az írásaiban végig ezt a fajta dunamenti együttműködést szorgalmazza Kovács Imréhez hasonlóan, többekhez hasonlóan. Megy az idő, úgyhogy röviden arról, hogy volt-e reális esély arra, hogy a népiek által is megfogalmazott, nem csak ők vetették föl, megfogalmazott Dunai Konföderáció reális valósággá váljon. Zilahi Lajost látjuk a képen. Zilahi azon írók közé tartozott a 30-as években, akik megpróbáltak közvetíteni a hatalom, a Horthy rendszer és a népiek között. Éppként több konzervatív politikus is segítette a népieket, Teleki Pál, Kozma Miklós vagy éppen Zsindei Ferenc. Gömbös Gyula miniszterelnököt Zilahi meghívja 35-ben, ez elég közismert, ugye itt van az a találkozó, ahol a népírók, de ott van Móricz Zsigmond is, elmondják a panaszokat. Igazából az új szellemi frontnak nem volt folytatása, de volt egy ilyen kezdeményezés. A 2010-es évek közepéig úgy gondoltuk, hogy nem is volt több kísérlet. A 2010-es évek közepén Féja Géza fia Endre lakásán, ott az iratokat tanulmányozva rátaláltam egy forráscsoportra, és hát a nemrégiben elhunyt, nem annyira nemrégiben, de egy pár évvel ezelőtt elhunyt Féja Endre engedélyével, meg a Széchenyi Könyvtár, meg az Amerikában élő zilahi leszármazottak engedélyével közöltem is ezt a forráscsoportot, ami azért új szempontokat hoz be annak kapcsán, hogy a Dunai Konföderáció elgondolása mennyire volt jelen a hatalom szemszögéből. Szóval amit megtudtunk ebből a forrásból, hogy 1940 márciusában Zilahi Lajos szervezett egy bizalmas találkozót, és megkérte a vendégeket, írók, diplomaták, politikusok, hogy írják le, mi vár Magyarországra, 3 év, tehát 43-ra vetítve, mit gondolnak. A hagyatéknak több különlegessége is van. Az egyik az, hogy egész Európában cenzúra van. Tehát ez most ne úgy, tehát cenzúra van mindenhol. Nyilván a sajtóban Féja Géza egész mást írt, mint itt. Tehát megtudjuk azt, hogy mit gondoltak valójában. Ott van Móricz Zsigmond is, akit nem szoktunk a népírókhoz sorolni, de azért lényegében szinte oda tartozik. És ott van például Teleki Pál kormányfő bizalmasa, Eckhardt Tibor, aki a Kisgazdapárt elnöke is volt a 30-as években, és a német orientáció ellenpontozása miatt fog a találkozó után az Egyesült Államokba utazni, és ott egészen az elnökig jut el, és veti föl a konföderáció struktúrát. Ennek három eleme volt, tehát egy lengyel-balti konföderáció, egy dunai konföderáció és egy balkáni konföderáció, amit Eckhardt Tibor majd az Egyesült Államokban képvisel.
Ez szinte megegyezett Habsburg Otto elgondolásával, aki szintén az Egyesült Államokba eljut, Eckharttal is tárgyalnak, egy Dunai Államszövetség elgondolását terjeszti be az amerikai elnöknek. Tudjuk, ezek nem járnak sikerrel, de mégis mutatja, hogy benne volt a közgondolkodásban ez a dunai gondolat, és Kállai Miklós miniszterelnök is 42. szeptember 1-én egy memorandumában arról ír Hortinak, hogy amit Otto képvisel Amerikába, azt ő tudná vállalni. Tehát osztrák-magyar monarchia, nevezzük bárhogy, lényegében ez is jobb lenne, tehát ez is mutatja a kállai kormányzásnak az igazi arcát, messze nem hinta politika, hogy most már legújabban a szakirodalom tisztázta, egyértelműen az angol szász irányba próbáltak ők kilépni. Tehát ott van Eckhart Tibor ezen a találkozó 40 márciusában, és azt írja, hogy meg fog születni az új európai lelkiismeret védelmében az európai együttműködés, mely soha nem látott fejlődéshez fog elvezetni. A házigazda Zilahi nem volt ilyen optimista, ő azzal számolt, hogy nem európai egység lesz, hanem Európa szétessik egy irtózatos forradalmi hullámmal. Ott van Pető Sándor, a Magyar Nemzet főszerkesztője, aki megint optimista, ő azt írja, hogy a keresztény humanizmus feltámadása és a magyarság újabb dicsősége fog majd 40, tehát nem tudják, hogy mikor, 43-ba bekövetkezni. Ott van Auer Pál diplomata, aki versbe fogalmazza meg a gondolatait. Itt ülök fáradtan bután, mi lesz a háború után? A nyugatnak keletje lesz, a keleten vajon mi lesz? Ezt vallom én már 20 év óta, hogy egységes lesz Európa. Bár lesz még sok náció, de lesz egy föderáció, és a Dunavölgy átalakul, és itt a magyar lesz az úr. Ez nagyon érdekes, a magyar szupremácia az végig ott van. Tehát ez most így a kicsit összegezve Kossuth-tól, Szabó Dezső is ezzel küzd, hogy hát jó, egyenlőek vagyunk, de azért mi? Tehát, hogy Budapest központtal legyen már ez a konföderáció, tehát ez végig jelen van. Eckhart Tibort mutatom itt a képen. A villa 42-ben, köszönöm, igen, egy perc, a villa 42-ben megsemmisül, Zilahi nincs itthon, Amerikában filmesítették a regényeit, ő nagyon híres írója volt a Horthy korszaknak Hollywoodban. A vendégkönyv megmarad, mondjuk sokkal súlyosabb, hogy két kisgyerek meghal, akik bérlik a házat. Zilahiék megrendülnek, javaslatot tesznek a kitűnőek iskolája létrehozására, fölajánlják a vagyonukat a magyar államnak. A lényeg, hogy Zilahi hazajön, és 43-ban lesz egy második találkozó is, és ezen a találkozón mondjuk egy gondolkodót hadd emeljek ki, Acsai László, kisgazda politikus volt szintén, és ő miről ír, itt egy évre jósolnak előre, azt mondja, hogy az elkövetkezendő tél összetöri a háborút, a Dunai Konföderációnak kell elkövetkeznie, egy közép-dunai blokk létrehozásával számol, tejtestvéri összefogással a Baltikumtól az Adriáig. Tehát ő nem egy annyira ismert politikus, de ez mutatja, hogy a népieknek ez volt a fő üzenete, és akkor a legfontosabb talán, hogy tényleg volt-e erre esély. Még erről egy mondatot. Churchill, Winston Churchill is számolt. Ugye nincs benne annyira a köztudatban, de Churchill is az egész földrészt lényegében föderációkra osztotta volna fel, ez volt az Európai Egyesült Államok terve, és ebben az egyik, tehát az északi és a déli konföderáció mellett az egyik a Dunai Konföderáció. Tehát 42 végén Churchill számol ezzel. Az amerikai elnök tárgyal róla, csak tudjuk, hogy jön 43. november vége, teheráni konferencia, és lényegében az amerikai elnököt, meg a brit miniszterelnököt Stalin meggyőzi valami egészen másról, a szovjeteké lesz a térség, és innentől kezdve a Dunai Konföderáció is, meg a kelet-európai kisnépek szuverenitásának a gondolata is lekerül a napirendről. És 31 perc, 37 másodperc. Köszönöm szépen, hogy meghallgattak. Kezdelje tudását a Rubikon Próba online történelmi kvízjátékában. Rubikon_próba.com. Ha tetszett a videó, akkor hasonló tartalmakért iratkozzon fel csatornánkra.